Mikulás, Mikulás, kedves Mikulás, gyere már, gyere már, minden gyerek vár. Zoli, cukor, csokoládé, jaj, de jó, de a virgás jó gyereknek nem való. Műsorral készültek a gyerekek a télapónak. A hétvégén ugyanis a nagycsaládosok tolnai egyesületéhez látogatott el a nagyszakállú. Volt, aki énekkel. Ha-ha-ha, vagy ha-ha-ha, teki, hu-hu-hu, jó, hi-hi, jó, de jó. Míg más tánccal kedveskedett a nagyszakállúnak. Természetesen a programon résztvevő gyerekek mindegyike nagyon jól viselkedett az idei évben. Piros a ruhája, a szakálla fehér, ajándékokat. Kinek szokott ajándékot hozni? Egy jó gyerekeknek. És a rosszat mit kapnak? Virgácsot. Szent Péter volt, aki a legszegényebb családban, a Mira városában megsegített egy piros zsákban pénzzel, és utána is jó tettkedett, és ő püspök volt, és december 6-án halt meg. A rendezvényen közel 170-en vettek részt, az egyesület minden évben nagy hangsúlyt fektet az eseményre, mondja az elnök. Minden évben nagyon várjuk ezt, hogy megérkezzen hozzánk is a fehér nagyszakállú Mikulás. A gyermekek igen nagy létszámban jöttek, és kíváncsiak arra, hogy mikor érkezik meg hozzánk. Az egyesületünk meg mindig nagyon fontos ez a program, hisz nagy létszámot mozgat meg, és bár igaz minden programot nagy érdeklődést tekint, de kifejezetten mondhatom, hogy ez tényleg a gyermekekről szól, és a mosoly az arcukon mindent elmond, amikor megérkezik a Mikulás. Örültünk neki, hogy lehetőségünk adódott arra, hogy egy zárt körű rendezvény keretein belül létrehozhassuk ezt az ünnepséget. Az idei évünket teljes egészében a 25. éves szülinapi programsorozatunk ölelte át, és elmondhatom azt, hogy mindegyik program hatalmas sikert aratott, amit megterveztünk. Remélem, hogy ha jövőre nem is 25 évesek leszünk, hanem 26, de akkor is ugyanilyen sikerrel lesznek programjaink a jövő évben. A Mikulás ünnepségünk után úgymond ilyen közös együttlétünk már nem lesz, azonban az egyesületünk minden évben karácsony közelettével egy szeretett csomagra készül a saját egyesületi családjainknak, úgyhogy még az lesz a záró ekkordja az évünknek. A program zárásaként a télapó minden gyereket megajándékozott egy-egy édességgel teli csomaggal.